Adam Stannertől kérdezném, hogy milyen volt együtt dolgozni a stábban? Hát ezúttal rendkívül minőségi és változatos kerettel sikerült, és volt szerencsém együtt dolgozni. Évi, mint ő volt a főszereplő a filmben, ő játszotta Katie-t. Azt kell mondanom, hogy bár feltörekvő új csillag, csodálatos színésznő, és bár még nem forrott ki, de hatalmas út áll előtte. Milánról már sokat írtak az újságok, rengeteg filmben szerepelt, sokat dolgoztam vele együtt, szóval semmi újat nem tudott már mutatni nekem, mint amit eddig. Magabiztos volt, és úgy érzem, hogy az az erő, amit ő sugároz az a filmvászon is meg fog jelenni. Mindez persze szükségünk volt Csillára, aki remek érzékkel kattogtatta a fényképezőgépét. Olyan eszméletlen beállításai voltak, amik még engem is, sokat látott rendezőt is meglepett. Tehát a trükkmesterünk, ő is első osztályú volt, kisebb-nagyobb hibák ellenére rendkívül megoldotta a feladatát. Milyen szisztéma szerint választotta ki a szereplőket? Miért pont ők kaptak bizalmat önnél? Ez egy remek kérdés. Nem egyedül az én döntésem volt. A castingról a készítőtársammal, aki egyben a film főszereplője is, Milánnal döntöttünk, főként elsősorban természetesen a színészi kvalitások mellett. Igyekeztünk a karakternek megfelelő színésznőket, illetve színészt választani a feladatra. Így esett a választásunk Évire. Milán meg már adott volt, mert egyrészt a stúdió alapítója kiváló színész, másrészt pont remek külső jegyekkel rendelkezett, amivel kitűnően el tudta játszani a feladatot. Tamásról, a film effektmesteréről pedig sok jót hallottam. Körbe kérdeztem már a filmes berökekben, és mindenki őt ajánlotta, ugyanis főként akciófilmeken nevelkedett, ott dolgozott a legtöbbet, és úgy gondoltam, hogy ha egy nagyobb költségvetésű filmet hiba nélkül tud zongorázni, akkor egy horrorfilm nem lehet számára nagy kihívás. Remekül meg is oldotta a feladatot, mint azt majd a nézők is látni fogják. Csilláról pedig láttunk Milánnak közösen egy albumot az eddigi munkáiról, és le voltunk nyűgözve. Olyan szemszögből kapta le például, ami engem megfogott, ez egy sas szárnyalása a levegőben. Ez hihetetlen volt. Úgyhogy ráadásul az önéletrajzában fel is tüntette azt, hogy szeretne idegen vizekre is evezni, főként a filmes munkálatok érdeklik, és hogy adott is volt.